Sziasztok, én Márk vagyok, és itt van velem Gégerix. Hello! És ez a mi Survivor sorozatunk. Nem hány, hanem hú. Yeah, ez a Survivor. Király. Elég nagy területet már kibányáztam így homokkőből. De szerintem akkor így legyen a házunk, hogy ez a kis Choringer rész az eleje, hallod? Tudod, ez amit építettünk, mert ez így sokkal jobb megoldás. Jó, ezentől kezdve biztonságos már ez a hely. És akkor majd lehet bánya lejáratokat is vezetni. Akár. Uh-huh. Akkor itt fogunk lakni mostantól a sorozat végén. Én úgy gondoltam, hogy a bejárat, meg a belseje, vagyis hogy a házban beleépítve, de így fából építettük. Érted? De csak az elejét. Hogy tudod, azért tudjuk, hogy hol... Egyébként megnézem, hol vannak beállítások. Meg ja. Normálon játszunk el, ugye tudod? Tudom, ott is van egy-két skeleton. Azokat megölöm, skeletonokat megölöm kell. Csinálok egy lépcsőt. Homokkőből. Jó, meg a skeleton tölök. Most meg. Ja. Ajaj. Jó, csak egy creeper, egy pók, meg egy zombi jön rám, semmi nagy dolog. Jaj, Creeper. Ok, Creeper meghalt. Akkor mostantól mi homokkőből építünk, gyerek. Boszokány! Attól fussál. Megölöm. Szedjél követ, ha tudsz. De előbb megölöm a bitch-et. Nem dobsz le! Mondtam, hogy nem dobsz le. Nem dobsz Megöltem, le. Megöltem, adott glowstone port. Sokra megyünk vele? Egy kicsit azért, igen. Egy a baj. Segíts, nem tudok sprintelni itt ezt. TP. Ásd be magadat is, TP. Nem TP-zek, az csalás. Nem csalás a TP. A TP az nem csalás. Nem baj, én nem TP-zek. Fuss vissza a házba. Tudom, már így sétálok, besétálok. Gyere ide, nézd meg! Oszta! Ilyeneket dobott, nézd meg! Hogyan lehet... Ó, tudok csinálni sima homokkőblokkot. Tudom. Csináljunk olyat? Aha. Amennyi homokkövet megnéztük. Adnál 2 darabot? Igen. Homokkőből. Csak egyet tudok. Ben van a chestbe. Ja. 2. Ellopom az almát. Nem, már nem tudom felszedni. De felszedtem. Most add ide. Jaj, ott van. Vagy csak kaján utált. Nekem még fél kaján ment csak le. Mindent. Most ez mi? Jó, kezd reggelni. Nem baj, most megölöm a skeletont. Nem ölöm meg a skeleton! De mondtam. Te mi? Nem áll sima homokkövel? Hogyan lehet vésett homokkövet csinálni? Kösz. Hoppá. Elírtam. De elég csak beírni az én nevemet. Iha. Nem tudom, hol volt, tudom, hol volt. Le kéne szednem a race minimapot. Jó. És akkor megnyomnám a C-t, és akkor lenne ott egy világító pötyike. Tudom, nyugi, én tudom, hol van, megjegyeztem. És tudod, elveszítjük a... Most teszem észre, dobok még a witch üvegpalackot is. Az jó. 2 darabot. Gergő, csórók vagyunk, nincsen üvegünk. Mindjárt lesz. Szedj. Jó, innen már tudom én is. Hú, azért elég nagy területet lehet felhasznosítani. Jaj, itt a cuccom. Á, itt is van, de jó. Nem ott, de... És így bemegyünk, és akkor így... Itt vagyunk, otthon, édes otthon. Mi hiányzik? A sima homokkőből hogyan lehet izét csinálni? Meg itt, totál nem ment a kajám. Ugye azért nem ettem meg az összes almát.
Nem, van még kettő. Kösz, nekem is kéne. Jó. Kéne búza. Na, azt el kellene kezdenünk bocikat szerezni. Itt erre vannak bocik, azokat ki tudom csinálni. Meg izéket. Malacok is vannak. Na, arra gondoltam. De a boci is jó, mert az abból lehet páncél csinálni. Ja, de... És nincs olyan, hogy egyszer, mind a kettőnknek nekem lesz egy sapkám, neked meg lesz egy fullos bőrszetted. Aha. Azt csinálhatjuk csak meg, ami a másiknak van. Ott egy boci. Szerinted jó lett ez így? Így ez a bővítés? Aha. Hogyan jó, lehet izét? Nyugi boci, nem öllek meg. Hogyan lehet vésett homokkövet csinálni? Azt nem tudom, azt hiszem két darab fél lapból. Fél lap? Homokkő fél lap? Aha, hogy egymásra rakjuk, valami ilyen jönnék. Hát kipróbálom. Ja, ja, jó. Csirke! Csirke! Ternek! Malacok! Mindegyiket levágom. Tömenő, hát akkor csinálok egy csomó vésett homokkövet. Gyere ide, boci. Most bocikat ölök. Munkat? Meg egy csirkét is le fogok vágni. Ha már nem, a csirkét hazahozom. Hazahozod a csirkét? Tud tojást oldi. És mire megyünk tojással? Szeretünk tejet, búza, egy cukrot még, azt csinálunk, mint tortát. De jó neked. Gyertek csirkék, hazamegyünk. Jó, hazahozok 5 darab csirkét. Jó. Nyitják kicsivel többet. Mert csirkéget bevettem. Csirkehárus. Te csirkehárus vagy? Aha. Kettő lemaradt. Nem hagyhatjuk őket itt. Nem hagyod őket hátra? Nem, eddig csak hárman követik a tojást. Szerintem hívni fognak engem nagyon erősen. Kik? Osztálytársaim. Mindjárt. A végre. Gyertek, csibék. Majd megnézem, mit csináltam ide. Merre is vagyunk. Megnézem, hogy... Egy ilyen kerítéses helyet, ahova be tudnám zárni a csirkéket? Nem, hozd be őket a házba. Egy így fognak idegesíteni őket. Nem baj. Vár, akkor én csinálok nekik egy ilyen... Jó, addig csinálok nekik valami ilyen helyet. 5 darabot azért hazahozok. Várj, addig csinálok nekik valami ilyen helyet. Jó. Még egy picit tudod húzni az időt? Tudom. Olyan lassan megyek, hogy az nap már megint nem maradt egy. Itt nekem már marad? Mert tudod, csinálnom kell kerítést. Akkor shift-el megyek. Shift-el megyek. Hát így lemaradnak a csirkék. A végén. Csinálok botokat. Jajjaj, nincs kajám. Akkor gyorsan gyere. Fél kaja csíkom van már csak. És fél kaja. Nem csíkom. Figyelj, hogy sebződünk, nem lesz semmi gond. Én nem sebződök, nem lehet az éjségben meghalni. Miért ne lehetne? Várjátok már meg szegény társatokat. Na, Yes, csináltam man. Nekik egy ilyen helyet. Yes, man. Bejöttél? Nem, még mindig. Na, csináltam ide egy ilyen kis helyet nekik. Na, végre jönnek a csirkék. Á, látlak. Nem baj, akkor csak 4-gyel megyek tovább. Jó van. Majd meglátom, milyen cuki helyet csináltam nekik. És persze pont most kezd el követni az ötödik is, aki lemaradt. De most már, oda, mert ott megvárlak téged. Gyere már. Szóval, de Sirobrián jönne velem szembe. Ja. Össze is most nem van.
Gyere, már csak három van. Itt bezárhatjuk őket. Nem, nem itt zárjuk be. Benn van a házban a helyük. De mi az, hogy nem kértek izét? Búza kell nekik, nem mag. Nem, ezeknek mag kell. Nem, búza. Búza az jobb. Nem, a búzát nem követik, csak a magot. Most már az egyik sem követ. Ahó! Etesd meg. Oké. Látod? Na látod, és így meg követni fog. Kis csirke! Igen. Szeretem őket. Na, gyorsan. Adj neki! Ne! Elmegy! De elmennek! Erről beszélek! Na mindegy, hagyjuk akkor a csirkéket egyelőre. Nem, adnak pusit. Sem zöldek! Jó, jönnek! Jön a kicsi meg az egyik nagy. Jön még egy nagy, meg még egy nagy. Csak fél életig sebződsz, nyugi. Gyertek már! És vagy itt fel kell hoznod őket a lépcsőn. Áncs! Nyitott kapu! Gyerünk, ne maradjatok itt! Egy csirkét sem vagyok meghalni. Eltolt egy tojást! Éppen a szemem láttál, eltolt egy tojást. Csak fél életig sebződsz, jó? Négy szívem lement, vagyis négy szívem van. De csak fél életig, tehát úgy addig maradsz, hogy fél szív. Ne! Nem mondjam, fél nem szív után nem dögölsz meg, megnyugtatlak. Gyertek! Nem hagylak itt titeket. Nem hagyjuk, hogy megöljenek a creepik. Nem hagyom, hogy megöljenek a pici zombik. Jó, fél életem van. De nézd meg, elfordul az a csirke. Mindegy, vagy visszajövök itt. Vagyok? Csak kicsi itt van. Ez az, gyertek már! Nem tudnak feljönni! Mit tesz, fel tudnak? Gyertek már be! Oda be! Ide be! Téged követ! Benne vagy a sajokban, te rossz kisfiú. Na végre. Na csirke. Te megöltem a kicsit! Nem öltem meg a kicsit. Csak mert olyan hobbija volt. De Istenem! Ad nekem oda! Akkor egy csirkénk lesz, azt megöld! Ne! Jaj, megkövetni fog. Jó, megölheted. Meghalt. Gyere, csirkány. Van egy csikanünk. Mindjárt lesz kettő. Követnie kéne ennek a eszméletlen hülyének. Itt van a kezemben a mag. Na vége. Troll! Jó, és itt a vége ennek a résznek, úgy, ahogy megszivattam GGRX-et. Elfogy a csirke! Látod, ezért nem kellett volna megölni. Itt van, gyere csirke. Csirke. Látod, nem kellett volna megölni, mert ott milliárd jön, hogy követni fog tőle a csirke. Jó, van, nem érdekel. Van egy csirkénk, letoljam. Add vissza a cicceit. Mi volt nálad? Mag? Hús, a palack. Másik hús is. Ahó, ellopod. De ellopod, ellopod. Mert ütögetsz. Aha, mert ütögetni. Menj már távolabb. Jó? Van. Kardot, meg az eszközöket, az üvegpalackot. Ásó. Ennyi. Meg egy kőbalta. Még a balta, a csákány. Ennyi. Meg még a izéhús, marhahús. Meg itt van egy fabalta, ami itt van. Meg marhahús, meg ja, a csákányom.
Csákányom. Csákányom már megvan. Jó, itt a csirkénk. Etessük meg. Várjál, elmentem egy másikért. Sőt, kettőt is hozok. Én lakok majd a felső emeleten. Nekem meg van saját házam lesz. Nem. Később. Soha nem lesz te. Ne, külön házban fogunk. Nem, hát nem úgy volt, hogy együtt lakunk majd még? De. Mondtam, hogy laktunk külön is. És akkor majd megint csinálunk így ilyen összefolyosót? Aha. Akkor enyém lesz ez a ház. Enyém lesz ez a ház. Jó, mert felépítettem. Oké, jönnek a kotlósok. Jönnek a kotlósok. Jöttek be. Gyerünk. Nem baj. Oké, bent vannak a csirkék. A csirke hadművelet elkezdődött. Befejeződött. Gyere, van kettő csirkénk! Akkor gyarapítsuk őket. Fúj. Nézzél, amit csináltam, itt van egy ilyen kis feljön. A másikat meg levágom. Ne! Végre lett a csirke. Lett egy kis csirke, lett egy kis csirke. Az előbb szó, mondtam, hogy gyarapítom. Na, tetszik ez a hely? Itt fent. Aha. Itt lehetne majd a izénk. De jó, de viszont ennek a résznek már itt tényleg. Itt az állatok lesznek, jó? Nem, itt lesznek a izék. Itt lesznek a chestek, meg mindenféle. A farmos cuccok, jaj, zombibá. Mi már este van? Jó van, na itt a vége ennek a résznek, és a harmadik részt is most fogjuk lefordgatni, nem? Van milliónyi cobblestone-od? Cobblestone-om? Pont, hogy alig van, nekem homokkövem van sok. Lehetek bányászni. De majd csak a következő részben. Addig is én Márk voltam, és itt volt velem Gergő. Sziasztok! Hello.